Köszönöm szépen! Aztán kenguru. Lehet, hogy ott kapunk egy kis esőt. Itt vagyunk a Windows hátterek között. Mint falun is van a ferry boat, csak itt a ferry boat az egy hajó. Át is hajókáztunk. És te hozott Bulgáriába! Köszi! A légzsákos mellényt a kompon ki kell kapcsolni, de szerencsére nem pukkant el. Fura ez a Bulgária, nem tudom mit gondoljak róla. Már az a tenger, a feteke. Itt több a rendőr ebbe az országban, mint ahányan laknak, vagy nem tudom. Na ez komoly azért, hogy az utolsó 2 percben fogunk megázni. Száradunk meg, és aztán valami lesz. Szerusztok! Jó reggelt, hölgyeim és uraim! Üdv innen a Motomusz főhadiszállásáról, Mogosvájáról, Bukarestből, és itt vannak az emberek, és kijöttek, hogy köszöntsenek. Merci, merci! Merci! Köszönöm szépen! Mulțumim! Hai! E pe cameră! Mulțumim! Mulțumim! Domnul! Mulțumim, mulțumim! Na, hölgyek, urak! Lassan megyünk. Felvettük az esőjackit. Nem másért, csak hogy a Szemer Kél. Az éjszaka, az előző részt 2-ig sikerült megvágni. Na, de hát ez ilyen. És ekkora. Az úti célunk Kölörás, és onnan majd Várna. És nem a Ruszai hídon megyünk át, hanem át fogunk kompozni a Dunán, mert hát miért ne? This is the plan, és a többit majd meglátjuk. Markolatfűtés már most, és ami nagyon fontos, hogy lenullázzuk a trippet, az 1-est. Tegnap 290 km-t sikerült menni, ma se lesz sokkal több. Ja, nem ezt, na, ezt. Hai să treci, băiatule, auzi când faci filmări, tradu-mă și în română, Da. că nu știu ungurește. Ok, am și subtitrare, dar vorbesc și românește Hai puțin. să vorbești și în românește, ai înțeles? Da, am înțeles. Hölgyeim és uraim, itt a kapitány beszél. Üdvözlök mindenkit innen erről a nagyon gyönyörű és nagyon baszki. Aztán kenguru. Nagyon átgondolt és nagyon praktikus bukaresti terelőútról, amit ki nem állhatok. Nyomvájú hátán, kamion hátán, forgalom. Van egy csomó elkerülő része, vagy ilyen kiszélesítős része, de azokat nem lehet használni, úgyhogy vagány. Na mindegy, ez van. Együtt a csapat, elől Attila, nézzétek meg ezt a rendszámot, mert sokat fogjátok látni, bár úgy beszéltük, hogy én is fogok előmenni többet. Állítólag a robogós kalandban megszólták Attilát, hogy miért mindig ő ment elő, holott elég sokszor elmondtuk, hogy azért, mert 20 kilóval nehezebb és az ő tempóját kellett tartsuk, ne az enyémet, hogy ő kínlódjon mögöttem. Na, de nem is ez a lényeg, most ilyen problémánk szerintem nem lesz, mert a Norden is fogja tudni tartani a tempót a GS-sel, és a GS is a Nordennel. Offroad szakaszokon amúgy is én megyek elő, mert nekem valamivel több tapasztalatom van. Na, van még egy 1003-as GS Adventure mögöttünk, ő jön velünk, még egy darabig kísér minket, aztán elválnak útjaink. Fura volt úgy reggelizni, hogy 13-an néztek és várták, hogy fotózkodjanak, ezt még úgy szoknom kell, amúgy se tartom magam ilyen nagy celebnek vagy valaminek, de ez még úgy szokatlan számomra. Attila, ő már megszokta, neki már kicsivel másabb, de na, ez ilyen, hogyha valamit csinálsz és
elméletileg jól csinálod, akkor egy idő után tetszik az embereknek, és most kb. Pont ez van. Szállásunk nincsen, nem is kell egyelőre, mert még nem tudjuk. A Pavlin adott amúgy egy pár tippet, hogy hol szálljunk meg, aztán majd meglátjuk dél körül valamikor lefoglaljuk. Amúgy 10:24 van, kicsit késtünk, de nem sietünk nagyon, mert az éjszaka sokáig voltunk fent. De hát ez most már ilyen lesz. Kicsit át kell állítsam a bioritmusomat, meg a rutinomat, hogy szokja meg ezt az éjszakázást. Hát még mindig a terelő, de egész jól haladunk amúgy. Azért egy kicsit jobban megy, mint a sim a pályán. Na, innen most 50 km-t csapjuk az A2-sön, Konstanca irányába, és onnan aztán majd megyünk Kölörás felé. Ti pedig iratkozzatok fel, mert 50% a nézőimnek nincsen feliratkozva, úgyhogy ennyi irgum-burgum. Plusz nyomjátok meg a kis csengőt, mert annyira össze-vissza időzónák lesznek majd az út során, hogy nem biztos, hogy mindig 7-kor vagy 6-kor fogjuk kitenni a videókat, és hogy ne maradjatok le róla, a kis csengőt megnyomod, ding-ding, ding-ling, csingiling, és akkor értesülsz, hogy mikor raktuk ki a videókat. Milyen jól néznek ki ezek a búzamezők, ilyen végtelen búzamezők, viszont ott az már annyira nem néz jó ki, lehet, hogy ott kapunk egy kis esőt, de hát akkor motoroz, mikor jól esik, hogyha ezt a nagyon elcsépelt közhelyet használhatom. 19 fokunk van, teljesen rendben. Na, elbúcsúzik a követőnk, én lettem az ő követője. És újra úton, mint a lószar. Kell csináltassak ilyen pólót, ilyen mörcsöt, hogy úton, mint a lószar. Na, egy gyors pitstop, Attila is levette az esőruhát, az eső abba az irányba megy, mi pedig úgy valahogy úgy arra, hogy remélhetőleg kikerüljük, ha nem, akkor megázunk. Csíksomjon legalább jó az idő, most küldte Tünde a képet, őket nem fogja megverni, azért jó hangja van a GS-nek, no. Jó az a gumi, szerintem a következő nekem is ilyen lesz, egy Dunlop Mutant, ha jól tudom. Na de most a Nordicától kapott Pirelli Rally STR-re megyünk, az egy bevált gumi, rendben van, szeretem. Ott ha benéztek, láthatjátok a villaszenzorját a Helite légzsákos mellénynek, és itt van a papbácsinak az ajándéka, a hit Isten ajándéka. Tegnap megáldottak. Nézem, minden csomagomat bezártam, igen. Itt vagyunk a Windows hátterek között, úgyhogy ha szeretnél új Windows hátteret például, akkor screenshotold ki a videómat. Van 23 fok. Na, hölgyek, urak, Kölörás Szilisztra, és itt kell menjünk a ferryboatra. Tudjátok, mi falun is van a ferryboat, csak itt a ferryboat az egy hajó. Haha. Na, de megérkeztünk ide, mikor jön a boat, a ferryboat. Na, vegyünk valami, hoppá, hát itt ez így nem jó, csak vissza kell menjek, vegyünk valami kompjegyet. De az a baj, nem tudom letámasztani. Nem lett jó. Igen, megyünk, most veszünk jegyet. Hogy?
Volt egy csepp. Hát abban felültet, hogy sokkal nagyobb vagyunk, te. Na, vegyünk jegyet. Csumi. Azt nézzétek, srácok, hogy driftel a hajó. Krisztián, a drift király. Driftián. Na, itt vannak a gépek, ott meg a hajó, és ott Bulgária. Megyünk. Szöktetünk. Azt. Jó. Kicsit előre pofátlankodunk. A few minutes later. Lassan komponálunk egyet. Amúgy most már jó idő van, hát a 33 fokot mutat a hőmérő, de azért annál kevesebb van, bár most már termobélés kikerült, mindenféle zipzár kinyitva. Sebességbe hagyjuk ügyesen az apparátust. És itt is vagyunk. Komponálunk. Lehűtsük magunkat? Írjátok meg kommentbe, hogy beugorjunk, vagy csak Attila ugorjon be, vagy csak én. Aveți grijă, domnul, că aveți un musafir. Át is hajókáztunk, hamarosan le is szöktetünk a kompról. Jó, itt mehet! Welcome to Bulgaria. És te hozott Bulgáriába. Azért jó dolog ez a Schengen, halljátok-e? Jó, most ebbe a ganyéba bele kell menni. Köszi! Milyen jól össze... napszemüvegemet, a pleximet, Akkor most már official welcome to Bulgaria. Dolog, srácok, az egyik, képzeljétek el, ugye komposztunk, csak én elfelejtettem, hogy a légzsákos mellényt a kompon ki kell kapcsolni, de szerencsére nem pukkant el, úgyhogy erre jobban oda kell figyeljek. Attila hívta fel a figyelmem rá, hogy te nem kapcsoltad ki? Mondom, baszki, elfelejtettem. És a másik, hogy emlékeztek, az afrikai kalandnál meséltem, hogy Attilának a sisakjában van egy ilyen világ minden speed kameráját jelző kütyüje. Nem tudom már megint mi a neve, de mindegy. Na a lényeg az, hogy nekem a Waze nem is jelezte, és Attila lámpázott, hogy kicsit vegyünk vissza a tempóból, mert neki szólt a sisakba a kütyű, hogy hoppá, speed penalty van kilátásban. No, amúgy tök jó az idő, 22 fok van, se meleg, se hideg, és mennyink van még? 133 kilométerünk Várnáig, még nincs szállásunk, de vagy 3-4-et elmentettünk, aztán hogy meglátjuk, hogy melyik lesz az, amelyik a megfelelő szállás lesz a mai éjszakára. Na, de ha valami van még, akkor mutatom. Amúgy, hogyha van köztetek gabonológus,
mezőgazdász, mert mondhatnám, hogy buzológus, csak olyan hülyén hangzik, vagy búzalógus, az mondja meg nekem, hogy ezeket a lyukakat itt a búzában, nem tudom, látjátok-e, azok mit csinálja? A szél? Vagy az UFO-k? Mert hogy nem olyan szép gabonakörök, mint a Realitate tévén annak idején, vagy nem tudom melyik tévén, Reality, bocsánat, de ott is le vannak taposva, mint állat. No, ha tudja valaki, írja meg, mert én nem vagyok buzológus, hogy tudjam. Srácok, nem tudom, hogy ezeket a bolgár fekvőrendőröket honnan hozták, de van egy sejtésem, mert ezek a szenegáliakkal vetekednek, úgyhogy lehet, hogy import Szenegálból direkt. Ki tudja. A drága A8-as lerohadva. Fura ez a Bulgária, nem tudom, mit gondoljak róla. A part szép, oké, minden, de ezek a falvak, ott omladozós, ilyen-olyan gyenge épületek, minden rozsdás. Fene tudja. Csomó régi autó, hát a Ladát nem láttam 1000 éve, csak ilyen oldtimer-szerűséget otthon. Ehhez képest itt az én napi használatban vannak. Szerusztok! Megvan a szállásunk mára, te pedig iratkozz fel a csatornára. Pavlin küldött egy jó szállást. Guest House Janita, ilyen kis faházak vannak, és valami 45 euró, Várna mellett van. Azt foglaltuk le most. Fú, ezek a falvak, halljátok, én értem, hogy szombat van, de hát hol van mindenki, vagy elteleportáltak valahol máshol, vagy nem is értem, hogy itt az emberek mit csinálnak, de nagyon érdekes. Tele van amúgy vagy radarral, vagy kamerával, vagy mind a kettővel, úgyhogy igyekszünk betartani a sebességkorlátokat, és még van 99 kilométerünk, amíg odaérünk. Na, ha valami van, mutatom, addig is tartsatok velünk, s azután is, s azelőtt is, s a közben is. Itt több a rendőr ebbe az országban, mint ahányan laknak, vagy nem tudom, de itt most megint itt vannak. Vész szerint baleset. Aztán fene tudja. Ó, vannak ilyen modern verdáitok is. Na, még 20 perc, és megérkezünk a szállásra. Már jó éhes vagyok, de azt vesszük negyed 4, úgyhogy régóta reggeli, de hát most egy jót kajálunk, este csak valami light-osat, és az igazság az, hogy nem is bánom, hogy hamar ide értünk, mert ma este Pavlinnak nincs ideje, holnap lesz, és addig tudunk egy kicsit pihenni, lazázni. Igazából nem is az úttól vagyok elfáradva, hanem az előkészületektől, mert az jócskán felemésztette az energiáimat, és nem lesz baj, hogyha megint nem éjjel 2-ig kell fennülni, videót vágni. Nem panaszkodás, ne értse tényleg félre senki, csak tegnap hosszúra sikeredett ott a közönség találkozó, de amúgy meglepő volt, hogy nagyon sokan ismertek engem is, hogy ugye Attilának követik a videóit, csak az afrikaiban ugye én is benne voltam, és jól esett, na, jól esik az ilyen dolog. Na, sárgállik, bocsánat, a repce, úgyhogy a nagy cságák mehetnek fotózni. Tudom, a kamera visszaadja, hogy milyen világos kék, meg olyan türkízott az ég alja, de azért, mert ott már az a tenger, a feteke, és szerintem visszatükröződik, vagy nem tudom, de jó néz ki. Volt egy kicsi eső is, hamarosan megérkezünk Várnára. Mi a GS? Szervusz GS!
Ó, látszik. Látszik. 2 C-vel is, de látszik. Nézd meg, milyen szép kék. Amúgy van egy varázsa úgy szerintem alapból ennek a Fekete-tengernek, hogy ha Romániába mész, akkor jó, na az a miénk, az az országban van, az mit tudom. De ha így eljössz külföldre, például nekem sokkal többször voltam is, és sokkal jobban telt, amikor azt, hogy csúszik. Amikor eljöttünk Bulgáriába, például Sunny Beachre, vagy Golden Sands-re, oda motorral is annak idején. Voltunk úgy, hogy a barátaim jöttek a kocsimmal, én motorral, akkor a kocsit leraktuk az egyik végén a Golden Sandsnek, és a másik végére lesétáltunk, és mire visszasétáltunk, arra a kocsi el volt víve, és nem ellopták, hanem szarhelyen parkoltunk. Akkor másnap Várnán kerékbilincs, úgyhogy mondtam a srácoknak, hogy né, rendezzétek, én nem bánom, de valahogy a kocsiuk kerüljön haza, én motorral megyek így is, úgy is. Üdvözlet innen Várnából. Most értünk be. Lássuk azt a tengert, ami fekete, de inkább kék. Nagy eső volt azért, ne? Hogy pirosaddal. Kicsit mi a csúsztott volna, ugye? Azt mondja Attila, hogy ő is megcsúszott, úgyhogy ott tényleg jól éreztem, de általában tényleg csúsznak ezek a bulgár utak. Ez most nem látszik, hogy az a fehér-fehér aszfalt lenne, de azt kerüljétek Bulgáriába, mert az nagyon-nagyon betegül csúszik. Az nagyon durci. Útvonal vagy az útfelfestéseket azt nem tudom, de hát gondolom, hogy ha maga az aszfalt ilyen csúszós, akkor az se lehet sokkal vagányabb. Jó nagy esőt lepattintott ide Várnába. Szerencsére minket nem kapott el, és mi se kaptuk előtt. A few minutes later. Na ez komoly azért, hogy az utolsó 2 percben fogunk megázni. Azt a picsa. Hát ez hogy lehet? És miért? Na nézd meg, csak belejöttünk az esőbe. Au! Hát de ez hideg. Nuve szuper alce. Menjél, mert én ázok. Te a kabinba vagy, orosz kolléga. Tiszta csúszós. Milyen eső van, bástyáék. Na ez igen. Hát ez... Erről nem volt szó, hello! Attila hova lett? ...110 méter, bazdmeg, s itt szarrázunk. Itt kell bemenni, hellóka? Hát leszakadt az ég. Ez mi volt? Hát ez hogy? Milyen szexi a 2 Lone Rider? És beindul a fekete Lone Rider. És minket az eső agyonver. Ebből itt tényleg az utolsó 100 méteren, na. Hát könyörgöm. Ez így miért? Hol van a recepció? Szerintem ott fent. Kerülgjem, na hát ez hihetetlen. Csak pont arra volt elég, hogy jól elázzon a gunyánk, a cuccunk. Kesztyűm s mindenem. Ha mindegy, délutánig megszárad. 1 hour later. Na srácok, megérkeztünk a Janita apartmanba, vagy guesthouse-ba, ott írja fent. Pavlin ajánlotta, és az utolsó 800 méteren szarrá vert az eső, de szarrá, és elfelejtettem megmutatni nektek, vagy bemondani a videóba a statisztikákat, úgyhogy most gyorsan meg is nézzük, hogy itt mi a helyzet. Azt mondja, tehát a mai, ne is innen, hanem setup, látjátok-e valamennyire? Jó, tehát jöttünk 301 kilométert, 3 óra 42 percet, és 4,4 literes volt az én fogyasztásom. Attila azt mondta, hogy neki olyan
5.1, 5.2, valami ilyesmi, úgyhogy a GS az a több centiknek, meg a lóerőknek köszönhetően azért egy kicsivel többet papír, de hát, na, súlyba is nagyobb, és leparkoltuk ide a gépeket, és megint jó mocskosak, de hát én így szeretem, tudjátok, a sár öltöztet, #vájipista, nem tudom, hogy valakitől lopta, de én tőle. Szóval átvedlünk, ledobjuk a brubekket, mert kicsit az is megnedvesedett, és állítólag itt van a közelben valahol egy étterem, és megyünk egyet este ebédvacsorázunk, vagy valami hasonlót elkövetünk, mert azért már rég volt a reggeli. Na, majd még jelentkezünk, ha van valami. Addig is lájkok, feliratkozások, és ilyenek, és olyanok, és hogyha szeretnél, akkor a Revoluton támogathatod a kalandomat. Köszi, napá! Nem ígérem, hogy ezt mindig meg fogom csinálni, de most még fit vagyok és üde, úgyhogy nézzétek a szállásunkat. Itt van a ház őrzője, egy kutyus, aki szintén elázott, mint mi, és ez itt az apartmanunk, az A1-es, mint az autópálya nálunk. Attila, meztelen vagy? Igen. Jó, akkor jövök. Na, Isten hozott a nappalinkban, itt is van egy ilyen ágyikó, még nem döntöttük el, hogy hol fogunk hálni. Itt van egy ilyen dupla ágy. Megszámoljuk-e a csempéket a videó kedvéért? Na hát itt van egy konyha csak. Na, this is the kitchen. Ez a konyha, nem egy gardrób is van, te. Azt a betyár. Jó. És akkor itt van a fürdőnk is. Na, van boiler, be van kapcsolva, már melegedik ügyesen, meg későn foglaltuk a cuccost. Janita, hogyha valaki kérdezné, tusoló, teljesen rendben van, jók az illatok, minden faja. Úgyhogy az éjszakát itt fogjuk tölteni, és csupa 45 euróba került. De nincs reggeli, de nem is kell, mert valahogy Pavlinnal fogunk reggelizni valahol. Túl messze van. Hát még a reggel. Na, száradunk meg, és aztán valami lesz. Szerusztok! Na srácok, Pavlin adott egy jó tippet, hogy hova jöjjünk enni. Nagyon hangos a zene, reméljük, hogy a YouTube nem vágja ki. A lényeg az, hogy rendeltünk valami kaját, és közben kértünk egy limonádét, és egy nagyon mini pohár bort, ami nem bor, hanem ilyen bulgár pálinkaszerűség, úgyhogy ex, sokkal gyengébb. Ex. Nem olyan rossz, mint a kétszer olyan rossz volna, ne olyan light pálinka, inkább olyasmi, úgy veszem. Igen. Vizelt pálinka. Na jó, majd mutatjuk a kaját is, hogy aki akarja látni, az nézze, mert kaptam ilyen kommenteket, hogy kaját sosem mutatod. Na, most mutatom. Meghozták a kaját, én egy hagyományos flekkeny szalma krumplit teszek, megkívánom, és Attila egy ilyen bulgár valami ilyen egy tálételszerűséget, de egész jól néz ki, megkóstoltam az előbb, tök jó az íze, úgyhogy jó étvágyat nekünk és nektek is, ha eztek, csumi! Visszaértünk a szállásra, a változatosság kedvére esik az eső megint, az utolsó 50 méteren megint elkapott az eső, gyalogoltunk, de most már mindegy. Mostunk egyet gyorsan, csak éppen azért, mert volt mosógép, akkor már miért ne. Ott vannak a gépek, tudom mennyire látszik. Na, meg próbálok zoomolni valahogy, hogy is kell. Ott pedig van egy gyenge szivárvány. Szóval ennyi volt a videó mára, fogunk neki vágni, te pedig iratkozz fel a csatornára. Ja igen, még egy apróság és nagyon fontos, kértétek jó páran a Zoleo linket, hogy tegyem nyilvánossá, nem fogom nyilvánossá tenni biztonsági okokból, nem itt Európába vagy Törökországba, de hogy majd haladunk egyre tovább, jobb, hogyha esetleg azok az emberek, akik ránk akadnak valahol az úton, útszélén nem látják, hogy pontosan hol vagyunk, mert így azért sokkal biztonságosabb, sose lehet tudni, kivel találkozó, kivel nem, és hogy milyen ember, vagy mik a tervei velünk, úgyhogy egyelőre nem lesz Zoleo link, hogyha változik, akkor majd tudni fogtok róla. Na, ennyi.
iratkozzatok fel, holnap folytatjuk az utunkat, de előtte elmegyünk Pavlinhoz, és a híres, nevezetes stúdióját megmutatom nektek. Na pá!